Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. Tenyérjóslás. Ez a felvétel egy személyes jóslás Livier számára. Kedves Livier, üdvözöllek téged, ez a te videód, a te kezedről van szó, és megtekintjük azt, hogy mi látható a tenyeredben. Mielőtt elkezdeném, elmagyarázom azt, hogy mi a különbség a bal és a jobb kéz között. A jobb kezeseknél a bal kéz utal a múltra, mindarra, amit mi már átéltünk a korábbi életünkben, a gyermekkorunkban, itt vannak a lehetőségek. És a jobb kéz mutatja azt, hogy ebből mit merítünk, hogy valósítjuk ezt meg, milyen életút áll előttünk. Az is előfordulhat, hogy a jobb kézben változnak a vonalak és a szimbólumok is. Bal kezeseknél, mint például nálad, pontosan fordítva van. Nálad a jobb kézben látható a múltad, a lehetőségeid, a tehetséged is, és a bal kezed mutatja azt, hogy veszed kezedbe a dolgokat. Én a múlttal kezdeném, tehát a jobb kezeddel. A kezed formája és a kéz színe mutatja az életerőt, és azt is, hogy te nagyon szorgalmas vagy, és megbízható. A kézben vannak vonalak. Ami először számomra itt feltűnik, egy három szög a kezed közepén. Ez a három szög utal a hitedre. Itt van az isteni segítség. Mivel ez nálad nagy és jól látható, megvan a hited, és az is, hogy a jó Isten segít téged az élet utadon, és óv téged. A kezedben a felső vonal, az ujjak alatt, ami úgy a kis ujjtól a mutató ujjig húzódik, az a szerelemnek a vonala. Mivel ez mély, az mutat mély érzelmeket. Ahol olyan pontok vannak, ott mindig vannak csalódások. De nem szabad elfelejtenünk azt, hogy a jobb kezed a múltat mutatja. Azt is jelentheti, hogy hogy élted át ezt a korábbi életedben. Tehát itt vannak emlékek, fájdalmak és csalódások. Akkor is, ha megvan a hited, vannak itt félelmek, belépni egy tartós párkapcsolatba, mert félsz attól, hogy elveszíted a társnődet, vagy félsz attól, hogy további csalódások érnek téged. Ez a szerelem vagy szeretet vonal a kis ujjnál indul. A kis ujj alatt az nem a párkapcsolatra utal, hanem a gyermekkorodra. Itt is látható ez a mélység, az, hogy mennyire fontos volt számodra az, hogy megkapt a szeretetet a szüleitől, nagyszüleitől, vagy a felnőttektől. Ez a szívvonal eléri a Jupiter hegyet, így nevezzük ezt, az pedig a mutató ujj alatt van, mint egy ilyen domb. A Jupiter bolygó, és az a Jupiter bolygóval áll összekötetésben, az szerencsét hoz. Tehát akkor is, ha voltak csalódások a múltban, itt mindig van egy kiút a párkapcsolat területén, és lesz egy jó irány, vagy egy kellemes párkapcsolat, lesz ez a szerencse az életedben.
Ha megtekinted a középső ujjadat, az a Szaturnusz bolygóval áll összefüggésben, és az a sorsnak a bolygója. Itt vannak sors kapcsolatok. A középső ujj alatt vannak ilyen vonalak, ami nem olyan mély, mint a szívvonal, de ezek pár kapcsolatokra utalnak, vagy emlékekre, amit te már átéltél, fontos, sorsdöntő kapcsolatok a múltban, ami kihatott a sors utadra. Itt két hölgyről van szó, lehet az is, hogy volt válás, és beléptél egy új párkapcsolatba, vagy ez meg van írva neked itt a jobb kezedben. A szívvonal alatt van a fejvonal, ami a munkára, meg a tudásra utal, a továbbképzésre is. Ez a vonal, ez nem a kis ujjnál kezdődik, hanem a másik oldalon, a mutató ujj alatt. Az mutatja az iskolai emlékeket, hogy élted ezt át, tehát ezek gyermekkori emlékek. Itt a mutató ujj alatt az nem olyan egyenes, hanem látható, hogy vannak ilyen szakadások, az jelenthet változásokat, de azt is jelentheti, hogy megvolt a tudásod, a képességed, de mások ezt nem vették észre, és neked ez fájdalmakat okozott. Az is lehet, hogy abban az időben, a gyermekkorodban nem a tanulás volt a fontos téma, hanem a játszadozás például. De a későbbiek folyamán kialakul egy egyenes vonal, és az mutatja azt, hogy vannak céljaid, valamit szeretnél elérni a munkahelyeden, vagy ez lehet egy képzés is, és azt el is fogod érni. Ez a vonal azt mutatja számodra, hogy mennyire fontos, hogy legyenek céljaid, és ne add fel. Ez a fejvonal, ami nem csak az iskolát mutatja, hanem a későbbiekben a munkahelyet, ez úgy lefele fordul. Az nem jelenti azt, hogy te megbuksz, hanem eléri a Neptun és a Hold hatáskörét, ami azt jelenti, hogy van nálad ez a spirituális tudás, vagy bíz a belső hangodban, megvan nálad a tehetség arra, hogy a képzőművészet területén dolgozz, vagy a saját kezed által megvan ez az alkotó munka. Megvan nálad ez a tehetség. Nem csak ez az irány jelenti ezt, hanem látod, hogy a kezed széléről, tehát bal oldalról van egy ilyen rövidebb vonal, ami a Neptun bolygó hatása alatt áll. Ezek az álmok, a vágyak, a tervek, de mutathat művészeti alkotást is. Tehát mindkét irány lehetséges. A hüvelyk oly, az a Mars bolygónak a területe, az mutatja az erőt. Az a vonal, ami átöleli ezt a hüvelyk ujjat, az mutatja a te életerődet. Ez lentről indul a csuklótól, és alul mutatja a gyermekkort. Ott a kezed olyan vörös színű, az utalhat arra, hogy sok fájdalom volt, vagy nehéz volt magadat bebizonyítani, lehet, hogy mások agresszívak voltak veled szemben, utal gyengeségre vagy betegségekre, de ahogy ez a vonal úgy felfele halad, így látható egy hosszú élet, egészség és életerő, azt is mutatja, hogy te megtanultad azt, hogy megvédjed magadat. A sorsvonal szintén alulról indul a csuklótól, felfele, a középső ujj fele,
ott a tenyered közepén van egy változás, tehát az életed közepén lesznek változások, vagy egy új munkahely, vagy egy új párkapcsolat, vagy egy költözködés, egy új irány, ami kihat a sorsodra. Ez egy nagyobb változás nálad, aztán hogy megy felfele egyenesen, és így látható a sors utad, hogy tudod, hogy mit akarsz elérni, és azt el is fogod érni. A csuklónál van a Plútó vonal, olyan, mint egy karkötő, az mutatja a belső erődet. Ezek ilyen mély vonalak, ez jelenti azt, hogy megvan nálad. Ez a belső erő utal testi kapcsolatokra is. És ha most így a testi kapcsolatoknál tartunk, akkor megtekintjük ezt a hölgyet. Azt ott láthatod, ahol a hüvelyk ujjad eléri a kezet. Az egy rövidebb vonal, de egy mély vonal. Ez utal egy szenvedélyes párkapcsolatra. Ami még fontos a tenyérnél, hogy milyen betűket találunk. Nálad látható középen egy K betű, az jelenthet egy helyet, tehát hogy K betűvel kezdődik ez a helyiség, vagy egy fogalmat, de lehet egy név is, mint például Katalin. És most megtekintjük a bal kezedet. Mivel te balkezes vagy, itt nálad ez a bal kéz mutatja azt, hogy valósítod meg azt, ami a jobb kézben meg van írva. A kéz formája mutatja, hogy becsületes vagy, szorgalmas vagy, megbízható vagy, de a színe, a kezed színe az vörösebb, mint a jobb kézben. Az lehet, hogy a fénytől van így, de utalhat arra is, hogy a tűz eleme, ez a belső tűz, ez hat nálad, és ez nem csak a lelkesedésre utal, hanem azt is mutathatja, hogy gyakran dühös vagy valakire vagy valamire. Mivel a kezed formáján és az ujjak is arra utalnak, hogy becsületes, szorgalmas és jó indulatú vagy, ezt mások gyakran kihasználják, és itt vannak ezek az érzelmek, amit téged néha dühít is. Lehet, hogy dühös vagy magadra, mert nem tudsz nemet mondani, nem akarsz másokat megsérteni. Itt jobban láthatóak az ujjak, egyenes, az mutatja a tartásodat. A középső ujj az Szaturnusz bolygóra utal, mégpedig kihat a sorsodra. Ez egy egyenes életút, mutatja a tartásodat is. A hüvelyk oly az a Jupiter bolygóval áll összefüggésben, mivel egy kicsit úgy befele hajlik, az azt jelenti, hogy gyakran élsz át igazságtalanságokat, és ilyenkor inkább visszahúzódsz, és nem panaszkodsz másoknak, hanem ezt így megtartod magadnak. A gyűrűs oly az a napnak a jele, és ott a te énedről van szó. Ez nem túl jól látható a képen, de annyit látok rajta, hogy inkább úgy befele húzódik, és ez mutatja a tartásodat, ha megbánt valaki, ha fájdalmaid vannak, akkor inkább úgy befele tekintesz. A kis új az mutatja a gyermekeket, a gyermekkort, az nem látható itt most a képen, de megnézzük a vonalakat. Ugyanúgy, mint a másik kéznél, a felső vonal, az a szív vonala, és ezt indítjuk a kis ujj alatt. A kis ujjnál gyermekkorról van szó, tehát ez a vonal mutatja a gyermekkorodat. Ahogy itt látható ennél a vonalnál, ez olyan, mint egy lánc,
Itt vannak olyan kör alakú formák, amit a tenyér jóslásnál szigetnek nevezünk. Sok kis sziget látható itt. Az jelentheti azt, hogy fontos volt számodra, hogy mások védjenek, óvjanak téged, hogy érezd a biztonság érzetét. Azt is jelentheti, hogy mások átnéztek rajtad, vagy nem volt túl sok idejük veled foglalkozni, és visszahúzódtál a te saját szigetedre. Ez vezethet később arra, hogy magányosnak érzed magad, vagy ha minden olyan túl soknak tűnik, akkor visszahúzódsz a saját szigetedre. Utal egyedül létre, vagy elszigetelődésre is. Ez lehet, hogy neked fájdalmas, de előfordulhat az is, hogy erre szükséged van, és jól érzed magad egyedül, vagy vágyol arra, hogy meglegyen a nyugalmad, és itt erőt tudsz meríteni. Ezen a szív vonalon mindig egy olyan piros pont van, egy olyan mély pont, az könnyekre utal, ilyenkor a mély ponton vagyunk, és keresünk egy kiutat. Ugyanúgy, mint a másik kezedben is, ez a szív vonal eléri a Jupiter hegyet. Itt van egy kiút, szerencse, vagy te bízol abban, hogy szerencséd lesz a párkapcsolat területén. Viszont, ha megnézed a szív vonal felett ezeket a vékony vonalacskákat, az jelent egy másik kapcsolatot is. Itt lehet arról szó, hogy válás van, és belépsz egy másik párkapcsolatba, vagy van valaki a háttérben, ahol érzelmek vannak, és hiszel ebben, vagy álmodsz arról, hogy szerencséd lesz a szerelmi élet területén. A szív vonal alatt van a fejvonal, és az indul a mutató ujj alatt. Hasonlóan, mint a másik kéznél is, és itt a mutató ujj, vagy Jupiter ujj alatt látható a gyermekkorod, hogy élted ezt át az iskolában. Mivel itt ezen a részen ez a vonal nem egyenesen halad, hanem vannak itt befolyások másoktól, fájdalmak is, te az iskolai éveket úgy élted át, hogy a felnőttek nem vették észre a tudásodat, a tehetségedet. A tehetség, a tudás megvolt, de nem tudtad ezt kifejezni, kimutatni, mert nem voltál számukra fontos. És mivel ez a mutató ujj a Jupiter bolygóval áll összefüggésben, és Jupiter bolygó mutatja az igazságot és az igazságtalanságokat is, nálad az iskolai években, ami gyakran nem a szülőktől jön, hanem a felnőttektől, a tanároktól, te ezt úgy élted át, hogy sok minden igazságtalan volt veled szemben. Ezek emlékek, ezek fájdalmak. Később be kellett, hogy bizonyítsd magadat egy bizonyos életterületen, ami a hivatásod. Ez a fejvonal hosszú és mély, ez utal a te tudásodra, utal a te tehetségedre. De mivel ez a vonal ugyanúgy, mint a másik kézben is eléri a Hold és Neptun bolygó területét, itt nálad az intuíciónról van szó, megvan a tehetséged egy kreatív munkát illetően, el tudod azt is érni, hogy a saját kezeddel ezt az alkotó munkát tedd, de kell az elismerés. És mivel itt
annyi igazságtalanság történt nálad, hogy vannak pillanatok, amikor elveszíted a hitedet, hogy te ezt be tudod bizonyítani. Te higgy magadban, mert a tudás, a tehetség látható, itt olvasható a kezedben. És most megnézzük az életvonaladat, ami a csuklónál indul, és úgy fél körben átöleli a hüvelyk ujjat. Ez utal arra, hogy egészséges vagy-e vagy sem, hogy hosszú lesz az életed, igen vagy nem. Itt alul van a gyermekkor, ugyanúgy, mint a másik kézben is látható, hogy mennyire nehéz volt a te gyermekkorod. Nem volt egyszerű, nem volt könnyű, és nehéz volt annak idején bebizonyítani magadat. Nem tudtál elfutni, ott kellett magadat megvédeni, de nem volt nagy segítség. A későbbiekben, ahogy ez a vonal így felfele irányul, megvan az életerő. Megvan a tehetséged arra, hogy nemet mondj, hogy megvéd magadat, hogy céljaid legyenek, hogy ezt elérjed, és látható jó egészség és egy hosszú élet is. A sorsvonal az lent indul a csuklónál felfele, a közép új fele. Itt nem nagyon látható, egészen más, mint a másik kezedben, ahol megvan írva a sorsod. Itt a bal kéznél megtanulod azt, a sorsodat a kezedbe venni. Ahhoz az kell, hogy legyenek céljaid. Először kicsi célok. Aztán, ha azt elérted, meg megvan az elismerés, akkor bátor leszel újabb célokat tűzni magad elé. Az, hogy itt a sors vonala nem látható, az nem baj, inkább arra utal, hogy mások irányítanak téged, vagy mások döntenek helyetted. Ez néha kellemes, meg jó, mert megvan a segítség, de én itt inkább úgy látom, ez zavar téged. Hogy mások döntenek helyetted, hogy mások mondják azt, hogy mit tegyél. És az fontos lenne, hogy te döntsél a te saját sorsod felett. Most megnézzük, hogy milyen betűk láthatóak. Itt M betűt látok, A betűt látok, K betűt látok. Az lehet egy helyiségnek az első betűje, az lehet egy névnek, vagy egy fogalomnak az első betűje, de ennek van jelentése. Ha megnézed azt a területet a tenyeredben, ami szemben áll a hüvelyk ujjaddal, ott van a Hold és Neptun bolygó hatása. A Hold és Neptun bolygó nagyon hasonló, mutatja az álmainkat, a vágyainkat, a reményeinket, az inspiráción, tehát a művészek, a területe, ezért mondtam, hogy van ez a tehetség nálad. De jelenti azt is, valósítsd meg azt, amiről álmodozol. És most megnézzük a csuklót, az olyan, mint egy karperec, ott látod egy mély vonal, az a Plutó bolygónak a vonala, és ez jelenti a belső erőt, és jelenti a párkapcsolatban a testi kapcsolatot. És ami Vénusz bolygót, a hölgyet jelenti, ugyanúgy, mint a másik kéznél, az egy ilyen rövidebb vonal ott, ahol a hüvelyk oly eléri a tenyered, és itt látható egy mély, tehát mély érzelmek, és egy ilyen szenvedélyes párkapcsolat, hasonlóan, mint a jobb kezednél. Kedves Livier,
így tudtam elmagyarázni, hogy mit jelentenek a vonalak a tenyeredben. Köszönöm, hogy hozzám fordultál, kívánok minden jót, nagyon sok szeretettel, Denderá. És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!